Üdvözlöm Önöket, tehát hosszú idő után most sikerült kiküszöbölni az első motornak a hiányosságait, ami a működést is befolyásolták. Hát itt egy kis bemutatásaképpen akkor. Ugye itt ez a levegőadagoló szelepje neki, ami tehát módosítani kellett. Ez egy levegős légtaposó szelep, ami át lett alakítva, és ugye egy kis görgő lett neki készítve, amivel ha odaér a főtengely, tehát akkor megemeli, illetve zárja a szelepet, ami adagolja a levegőt. Ez volt, ami kényes pontja volt, mert az előzőnek ugye csak egy ilyen kis hevenyészett szelep volt, amit elkoptatott. Tehát ez volt, ami miatt nagyon sokáig álltunk. Tehát akkor kezdeném. Innen indul a levegő útja, ugye a pompáló szelepen keresztül, és akkor jön ide a levegőszelephez, ami ugye vezérli a főtengelyről, hogy mikor nyisson, illetve mikor zárjon. Onnan megy tovább a gyertya helyére becsatlakozó részhez, ami ugye a hengerfej felülről megkapja körülbelül 4 báros nyomást, ami meg tudja indítani a szerkentyűt. Utána ugye a kipufogó nyílásnál kijön egy közös csőre, ami az egyik oldala megy egy ilyen szabályzó szelephez, amin lehet állítani a kimenő levegő nyomását, illetve tehát visszatérítettem egy másik csövön, ugye a karburátor helyére, tehát a szívócsonkhoz, ahol ugye alulról megtáplálja a dugattyút és segíti az átfordulást. Ugye ennyi a motornak a lényegje, és ugyanúgy megmaradt a sebváltókar, illetve a berugó, mert indításnál tehát kell hozzá az is. És akkor nézzük működés közben. Tehát rajta van a levegőcsatlakozás, illetve ráadva a levegő, tehát közel 8 atmoszféra, és akkor tehát közel 1 percet tud ezzel a egy kis tartály levegővel menni, ugye, ami a régebbieknél is kérdés volt, hogy ugye menni kell a kompresszornak, tehát egy ilyen 24 literes tartály 8 atmoszférára való felpumpálásával,
tehát közel 1 percet tud üzemelni, hát 50 köbcentis kis motor. Hát ennyit tud ez a szerkentyű, ami tehát a fogaskeréken, lánckeréken kiadott energiát, tehát igazándiból nem lehet visszatartani egy akasztó szerkezettel sem, tehát erő van a kis motorban, hogy mennyi, azt így fékpad nélkül ugye nem tudni, de hát ez ennyit tud. Köszönöm, hogy meghallgattak.